ez nem férhet kétség. Kérem, figyeljenek rá. Az egész városban ő a legkülönösebb macska. Csodálatos mutatványai egykor egyik a saját kútfejéből pattannak elő. Csak a mai estén Mephistulét, Vikinály urat! És tanulhat ész, ellesi Mephistulés fogásaisz, mert ő a mester! Ó, örököl hátra az, aki szájtát látja, micsoda nagy mágus, Mr. Mephistulés! Kicsi fekete csendesen él, és az öltönye nemesen szorít, a viságosról más nem fél, egy csak az a megnyugél. Gyere, maglébb a kiutazást, ő kockán a hatos más, s akkor eszel ki újabb csodavarrást, mikor éppen egy egeret áll. Hogy is lejtene, ha nem hiszed, mint szemed át. Az előtt még itt volt, most meg eltűnt az tény, hogy lesz holnap után kint egy pokor többé. És ha utálod hiába egyetleget, csupán miatt a két fület sejt. Nem is szépséges már egy kis lény, hiszen sokféle életet él. És ha utálod a szokott helyén, már nem hiszed, hogy tőled át. Szinte bolyékok előtt szibány, kék fekete pinduri, pici cicán. Mephistulé megidézi a jövőt. Íme a jövő két kis Mephistulésre. Mr.
fantasztikus varázsmacska, a mágikus